Tűz Tamás, Szent István király. Jól megjelölte ezt az ezredévet, kereszttel írta rá kemény nevét, mint halhatatlan győzelmi ég. Alapkő lett, dekőnél súlyosabban vetette el az épülő falakban torony szökkentő férfias hitét. Amint alázatát mintegyre inkább urrá emeli roppant erején, a bércre hág, s egy országon tekint át, hogy hajnalpirban reszket még a fény. Komor felhőkből bomlik ki a kék ég, s virasztva várja a népe ébredését, a századok szél futta reggelén. Nem tétován, de biztos mozdulattal lendül előre tervező keze, míg port kavar és szilajkedvel nyargal a forró puszták zendülő szelme. Bölcs szemmel néz a fényes távlatokba, s pillantásával féltőn átkarolja a frissen szántott szűzi földeket. Kegyes jobbjával törvényt ír, keményet, hogy megkösse a rónák vadporát. Szőlő teremjen és kenyér fehérebb, s hogy mindenki meglelje otthonát. Áldott szigor rendet hozó szelítség, arany szív, mely eltékozolja kincsét, hogy új szívekben ragyogjon tovább. Hát róla zengem most a lelkes ének. Uram, téged dicsérünk általa, mert ő volt a te választott edényed, apostolod, híved és a föld sava. És ő voltam a Biblia sáfár, kire bejó, hogy éppen rátaláltál, midőn megvirrat napunk hajnala.